Hajtsunk térdre az Úrnak. Istenem, dolgaim elől rejtegetlek. Istenem, én nagyon szeretlek. Írja a 23 éves költő zseni a számunkra oly drága József Attila, hazánk árvája. Tisztelt honfitársaim! Világ árvája, népek Krisztusa Magyarország. Rengeti, zengeti a magyar ember lélekoltalmában Márai Sándor felejthetetlenül fájdalmas és mégis üdvöt rejtő versora. Itt vagyunk, itt voltunk, itt, ebben a Kárpát hazában, amióta világ a világ. Megmaradásunk, fönnmaradásunk misztériuma, a magyar nép több tízezer éves történelme. Igen, a több tízezer éves történelmünk, mert az Úrnak dolga van velünk. Az Úrnak akarata, vágya van velünk, fényben, sötétségben, amióta világ a világ. Nekünk, Istenember, emberisten fiának és lányának van-e dolgunk, akaratunk, vágyunk és óhajtásunk az Úrral. Életünk, amely létezésnek töredék pillanata, hogy áll a fény Úr színe előtt? Tudjuk-e, hogy a tudott tudást, amelyet hordozunk, és tudva, tudatlanul át és átadunk, tudjuk-e, hogy életvillámlásunk születésünktől fogva a megismerés határain túlra vezet? Kereszt, keresztút, áldozat, hely, ház, haza, a teremtett oltalom, hazám. Hely, sebhely, kínáldozat, őrző, helyőrző, hazaőrző, az Úr által óhajtott megőrző, a mindenséggel mérő jelen öröklét. Hamvas Bélát idéztem Budapesten 2006. szeptember 21-én, este 9:30 a Kossuth téren. Az ember értéke sorsának tisztaságán és az isteni erőktől való megérintettségén múlik. A nép értékét nem lehet attól függővé tenni, hogy létét milyen eszközökkel könnyítette és szépítette meg. A nép rangja, egzisztenciájának megszentelt voltán múlik. Én akkor nem tudtam, és vajon ki tudhatta, hogy mindaz, ami tavaly szeptember 17-ével elkezdődött, egy jól kitervelt stratégia szerint levezényelt akciósorozat, a magyar nemzet önfenntartó, önmeghatározó, belső erőivel szemben miért? A 20. században, amely aljas, véres, mocskos működésében tagadta meg az Istent, az emberiséget, az embert, a magyar nemzet véghez vitte egyik legnagyobb csodát, az 1956-os forradalmat, szabadságharcot. Dicsőség, dicsőség a hősöknek. Ezt a dicsőséget, ezt a büszkeséget vette el a magyar néptől a most regnáló rezsim, egy idegen érdekek által vezérelt hatalmi elit, amely veleig korrupt és a bűnnel szövetkezett. Ez az illegitim hatalom az 50. évfordulón másodszor és ismét idegen hatalmi erők bevonásával, azok asszisztálásával verte le, folytatta vérbe a dicsőséges forradalomról való megemlékezést, ünneplést, bizonyítva, hogy a kádári ellenforradalmi rendszer továbbra is hatalmon van. Miért? Azért, nehogy felemelje a fejét, nehogy kiegyenesítse a gerincét a magyar, nehogy büszke legyen, még a végén önmagára, ne adj Isten, még öntudatára ébred, még elhiszi, hogy nem sehonnai bitongember, hanem az őrző, a helytálló, a magmegőrző nép, a tudás népe, amellyel el akarják feledtetni, ki is igazából, milyen fényörökséget hordoz az idő kezdetétől,
Ezt kell tudnunk, ezt tudnunk kell. Készítve az Igazság és hamisítás 1956 című filmemet, amelyben Wittner Mária elmondja, hogy római előadói estje alkalmával egy olasz egyetemista fiú arról beszélt, úgy érzi, hogy az 56-os zászlónkon, a lyukassá vált és mindörökre nemzeti zászlónkon a hiányzó rész, mintha egy golyóütötte hiányt jelentene, de neki leginkább Krisztus Urunk sebe. Mert 17 éve már, mert 63 éve már, mert 159 éve már, és a szent koronánkat visszaszerző Mátyás királyunk óta már azt akarják, azt teszik, hogy pusztuljon a magyar. Nem, nem, nem és nem. Mi mégis itt vagyunk, és mégis. Népe Krisztusa Magyarország meddig még? Vajon látjuk-e, tudjuk-e meddig még? Meddig még? Mi mégis itt vagyunk, és mégis. Látod-e, tudod-e, érzed-e, hogy te vagy ott a középső kereszten? Te vagy a kereszten, te vagy a nemzet népe Krisztusa Magyarország. Ebben van a mi keresztutunk, ebben van a mi keresztvállalásunk, ebben van a mi feltámadásunk hite, reménye és akarata. Ebben létezik a mi legyőzhetetlen erőnk. Tudja meg mindenki, a magyar nem legyőzhető. És mégis, és mégis, és mégis, és mégis, és mégis, és mégis magyarnak számkivetve, lelkem sikoltva megriad, édes hazám, fogadj szívedbe, hadd legyek hűséges fiad. Hazánk árvája József Attila, világ árvája hazám, és mégis, és mégis, és mégis, és mégis, és mégis, itt vagyunk. A kereszt keresztségében született emberiség, mi magunk, a keresztet hordozva vállaljuk mindazt a felelősséget, amely egyedi és megismételhetetlen, egyetemes emberiségében őrzi meg a fényben született ősiséget, a magyar történelmi alkotmányt. A magyar jövőt, megmaradásunk folytonosságát őrizzük meg a Szent Korona és a Szent Korona tanra épülő magyar történelmi hagyomány és kultúra vállalásával, és annak jelenkori természetes továbbéltetésével. Hiszem és vallom Magyarország feltámadását. Akarom. Mi atyánk Isten, ki vagy a mennyekben, szenteltessék a neved. Jöjjön a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kegyelmünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg bűneinket, miképpen mi is megbocsássuk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Tiéd az ország, hatalom és dicsőség, mindörökké. Amen. A Szent Korona fogadalomtétel. Teremtő Atyám, Szent Fiad Jézus Krisztus tanítványa, boldog asszonyunk iránti szeretettől áthatva, kinyilvánítom, irányítod való hűségemet. Én, Jelenczky István, dicső őseink iránti tiszteletből és utána érzett felelősségtől vezérelve, szabad akaratomból fogadom, hogy életemet a Szent Korona által sugalt isteni törvényekhez igazítom. Fogadom, hogy Jézus Urunk új szövetsége szerint embertársainkra, testvéreinkre tekintettel ezek törvényi betartásával. Fogadom, hogy családom, nemzetem, az emberiség felemelkedésén munkálkodom. Tiszteletben tartom az élet szentségét, a földi élő környezetünket segítek megőrizni utódaink számára. Őseink reány bízott hagyatékát
történelmi alkotmányunk örökségét, nemzetünk gazdag élő műveltségét igyekszem megőrizni és gyermekeimnek átadni. Magyarságomat soha meg nem tagadom, semmiféle nemzetellenes titkos szervezetnek tagja nem voltam, nem vagyok és nem leszek. Igaz keresztényként törekszem arra, hogy tetteimben az égi törvények vezéreljenek. Tudom, hogy a Szent Koronát Isten küldte a magyar nemzetnek. Meghatározott céllal, üzenettel, ezért küzdeni fogok a Szent Korona méltóságáért, a jogfolytonosság helyreállításáért. Fogadom, hogy Magyarország Szent Koronájához, hazámhoz, nemzetemhez mindig hű leszek. Isten engem segítsen. Térthajtás.